Sikerült megérkezni ide, és elfoglaltam a szállásomat. Hát nem gondoltam, hogy van kaotikusabb közlekedés Saigon után, de itt még durvább. Tehát én itt fogtam egy grebet, egy robogósat, és nagyon durva itt A-ból B-be eljutni, úgyhogy majd rögzítek egy-két videót, mert ez nagyon vicces, ahogy itt közlekednek. És az első benyomásaim, hogy ez a város sokkal zöldebb, mint mondjuk Saigon volt. Ugyanolyan kaotikus, viszont sokkal kisebb házak vannak, sokkal ilyen történelmi hangulata van, és rengeteg a zöld mindenfele. Ez valami mánia itt. Ezekért a hidakért ilyen pénzeket kérnek, mint a japán hidért. Olyanba, ahova nem mentem fel, most ide kifizettem 50 000 dongot. Nem nagy pénz, csak olyan fura, hogy ahhoz, hogy a hídon át kell, híddíjat kell fizetni. Tudom, hogy egy európai bunkó vagyok, de miért van az, hogy ezeken a helyeken nem lehet fényképezni? Valami baja lesz a tárgyaknak, hogyha lefotózódnak, vagy mi? A Long Bien híd, de eredeti neve az Paul Daumer híd volt. Van egy kis kapcsolata Eiffellel, ugyanis ugyanaz az iroda tervezte, Gustav Eiffel irodája. Dél-Kelet-Ázsiában ez egy nagyon komoly vívmány volt, hogy egy ilyen hidat tudtak csinálni. Ez egy fekvő Eiffel torony végül is, kb. És a legdurvább, hogy túlélte a háborút, és emiatt a vietnámi ellenállásnak lett a szimbóluma. Uha! You don't like the camera. Angry. Szóval, hogy hódoljak a gasztronómiának, kijöttem ide a város szélére, itt van egy kígyó falu, és elvileg itt lehet enni kígyót, úgyhogy megpróbálok majd videót csinálni róla. Így néz ki amúgy a hely, ahova jöttem. Ebben a faluban egyébként egy csomó ilyen kígyós étterem van, Le Mat, talán úgy mondják a nevét, de majd leírom inkább. 900 éves múltra tekint vissza az egész kígyóevés dolog. 800 000 dongba kerül egy ilyen kígyós mutatvány. Kérdezte utána, hogy akarok inkább kobrát enni? Hát mondom, fogalm, nem, azt mondja, a kobra az szerint túl sok lenne nekem. Van a menün itt más is. Ugye van itt is lehet enni balutot, lehet enni ilyen kókuszférgeket, lehet enni teknőst, ahogy nézem, tehén, vagy mi az, marha péniszt, lehet enni élsz, az mi is magyarul? Tücsköt, még valami, ezt se tudom mi magyarul, lehet enni egeret, mondjuk azt is megkóstolnám az egeret így a rizsföldekről, békát, meg van valami szintén valami bogár, úgyhogy ilyeneket lehet enni.
Megettem a szívet. Hát érdekes. Persze nem idézottam el a felvételt, úgyhogy csak azt tudom mondani, hogy olyan íze volt, mint a nyers húsnak, de pálinkába volt áztatva, úgyhogy szerencsére azt talán fertőtleníti ezt a helyzetet. A rizspálinkát vérével, szegény állat vérével. Remélem nem törik szét a májam tőle, nem tudom milyen pálinka. A legenda szerint egy helyi fiú megmentette a császár lányát egy hatalmas vízikígyótól, jutalmul pedig engedélyt kapott, hogy megalapítsa a falut, ahol azóta is generációra öröklődik ez a kígyóbűvölés, tenyésztés és feldolgozás dolog. Meg akartam nézni, minden újja megvan-e itt a srácoknak, de akit láttam, annak megvolt. Ők elég nyugodtan nyúltak ezekhez a kígyókhoz. Én azért fostos vagyok. Én azért félek a kígyóktól, főleg így kivette onnan a ketrecből, azért az para volt egy kicsit. Nézzük az első pár fogást, hogy milyen. Nézzük ezt a roládot. Nem mindegy, ez így néz ki. Ebben darált hús van. Úgy szokták leírni az ízét, hogy olyan, mint a csirke, de nem olyan, mint a csirke, mert állagra inkább a marhahúsra hasonlít, kicsit ilyen rágósabb. Meg van egy ilyen, nem tudom milyen hasonlítom, egy ilyen szülyepokon, egy ilyen halas, kicsit halas mellékíze van. Ebben a kökkesben van még répa, búzacsíra, de rizspapírban van. Nézzük a másikat. Szerintem a bőre, ránézésre. Ez ilyen ropogós, mint bármelyik állatnak a bőre, amikor megsütik. És ez pedig, nem tudom, ez a teste lehet, de nem tudom, hogy ez nem csontos lett. Olyan, mint a szálkás lenne szinte. A békához tudnám hasonlítani az ízét. Sok hús nincs rajta azon a részen. Még egy ilyen kis ropogósat. Tehát ilyen hangja van. Ilyen ropogós a bőre. Akkor van itt valami, ami ilyen zöld levélbe van tekerve ránézésre. Kígyó, hús és csontok, lalott levélben. Nem tudom, mi ez a lalott leaf, de... Nem egy fasírt belül. Megjött a teljes menü.
Szóval az utolsó, amit ettem már, ez a valamilyen levélbe tekert ilyen darált hús. Most hoztak még újabb dolgokat ki. Ez csak simán darált hús, csontok nélkül, kígyó darált hús. Ezt hoztam elég kenyérnek, hogy azzal kell lenni. És ez pedig, hogy van ez magyarul? Salted snake meat. Arról szól, hogy ebben nincsen szont. Most egyből egy csontra hágok rá. Nagyon jó a fűszerezése. Van benne koriander, hagyma, chili, fokhagyma, jó sok koriander van benne. Magának, itt viszont tényleg csirkeízű, így elkészítve csirkeízű. Tehát ez eddig a legkevésbé különleges ez a fogás. Hát durva, hogy ennyiféle csináltak egy izéből, kígyóból, egy ilyen kis vékonyka kígyóból. Szerintem ezért mondta a tulaj, hogy sok lesz nekem egy kígyó, mert így 2, 3, 4, 5 féle fogás. Van benne, rengeteg csilit raktak bele, nézzétek, mennyit kiszedtem majd a szélére. Az ott csak a csili. Ezt a másikat, ezt a darált hústémát. Ez így néz ki. Ez a kenyér, amit egy túnyat kenyér lenne. A hús meg egy... Hát ez bármilyen állatnak a darált húsa is lehetne. Ellenben jó zsíros. Nem tudom, hogy olaj vagy zsír rajta. Hát nem lesz a kedvencem. Na. Esküszöm, még ez a bőr a legjobb. Meg a tekácsa. Én nem tudom, mi rajta az a két valami. Ez milyen része a kígyónak? Most tényleg, ez mi? Ez milyen része? Ha valaki tudja nekem, aki jobb volt biológiából, hogy ez melyik része, ami így néz ki? Hát ez nem fogbarát. Legalább betesztelem a fogtömést, amit csináltak itt. Hát ez baromi rágos. A bőr az jó, az így ropog. De ezek a fölismerhető kígyó részek, ezek nem jók. Azt mondtam, hogy nem egyedül vagyok, mert nem akarom, hogy itt fölé álljon nekem nőket, meg nem tudom, mert ugye ők abban a hitben vannak, hogy ettől nagyon férfias leszel, hogy ezt megeszed. De nekem nem kell kígyó hozzá. Ez a darátus valami zsíros vagy olajos, ugyanakkor meg rohadt száraz, nem tudom, kicsit, mint a pürészport lenne. Én nem buzdítok senkit, hogy próbálja ki. Én kipróbáltam, hogy nektek meséljem. De nem vesztesz vele semmit, ha nem próbálod ki. Milyen csontos. Úgyhogy fogakkal óvatosan. Nekem a legjobban ez a crunchy bőr, ez a ropogós bőr, meg a tavaszi teker cheese lett belőle. Szóval még hozott ilyen ragacsos rizs, kígyó zsírra, vagy kígyópörc, vagy nem tudom minek nevezzem ezt. Hogy lehet ennyi zsír egy kígyón? Pedig olyan vékonynak tűnt. Hú, ebben rengeteg fokhagyma van. Tehát ez nem is a zsír a tetején, hanem csak a fokhagyma? Ez szerintem csak a fokhagyma a tetején, és egy ragacsos rizs, amit leöntöttek zsírra. Hát elvitelre nem fogom kérni. Most a pálinkás vért se iszom, majd szerintem még itt van mindig. Úgyhogy reméljük, hogy tényleg pálinkát kaptam, nem ablakmotót. Bár ez ilyen magyar sztereotípia, hogy vigyázz az ilyen pálinkákkal. Szóval eljöttem a kígyós helyről ide. Erről a helyről azt kell tudni, hogy végig ilyen falfestmények vannak. Na majd ezekről csinálok szépen felvételt. Nagyon jó pofa. Úgyhogy meglátjuk még, hogy mi fér bele a mai napba. Még egy kicsit pihenni is kéne, mert holnap reggel meg vezetett túrára megyek, úgyhogy meglátjuk, mire marad idő.